esett, és jöttek az ünnepek. Gondolkodtam, mit is adhatnék neked, amit csak én adhatok, amiről te is tudod, hogy igazán én vagyok. Minden gazdagságom hangok és szavak, néhány általuk kimondott gondolat, egyet elmondtam neked, hogyha igaznak hiszed, mondd el mindenkinek. Kívánja szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig úgy szeresselek, ahogy szeretnéd, hogy szeressenek. Csak arról énekelek, amit igaznak hiszek, s csak akkor szól neked, ha te is úgy hiszed, hisz te is úgy élsz, ahogy én. Te is azt álmodod, amit én, legalábbis úgy szeretném.